senki, de érte bármit megtettem. Magával ragadott, és ellene semmit nem tehettem. Érte sok rossz dolgomat, a föld alá temettem. Sok-sok hónap eltelt, vidáman és boldogan. Szerettük egymást, kitartottunk egymást mellett jóban, rosszban. Az ő nevét lehetett hallani minden mondatomban. Akármikor kellett, futottam hozzá azon nyomban. De rájöttem, hogy gond van, közöttünk bomba robban. Azt mondta, hogy már nem szeret, na akkor voltam bajban. Veszekedések, sírás, hirtelen jött a szakítás. Egyenesen egy drámába élő volt ez az alakítás. Idegileg is megviselt, és eltávozott a lelkem. Elhagyott az a lány, akit a legjobban szerettem. Kiborultam, sírtam, és csak ezt hajtogattam neki. Könyörgöm, csak hagyd a karjaidban meghalni. Csak hagy a karjaidban meghalni, csak veled szeretném a kis életem elcsalni. Számtalan éjjel voltam mélyen, sok napon át feküdtem káván, csomót keresve a kákán, de én futottam gyáván. Nem tudok másra gondolni, szíved elrablóját látván. Titkon annak örülnék, ha szédulát láthatnék a lábán. Persze neked azt kívántam, sok sikert, közben úgy éreztem magam, mint egy ívert kutya, aki vérbe fagyva, már élve hagyva vár, hogy valaki befogadja a vád bánt. Téged szívemből egy darabot lehát. Én látom, ha vérzel, és ha be a darabban nézel, te is láthatod szerelmem, hogy szerelmem nem észem. Nem akartam, hogy belém láss, de most rávisz a kényszer. Maradj velem örökre, és ha rosszat érzel, kapaszkodj velém két kézzel, akkor nem lesz vészjel. De elérni csak úgy fogsz, ha szívvel látsz, nem észszel. Magamnak, hogy az utcán vérbe fagyva halljak meg mindenkitől távol, magányosan, kitaszítva. Ültem a teraszon, a cigit kartonszámra szívva, az öngyilkosság gondolatát mindig az agyamban tartva. Minden egyes éjszaka bőgtem, mint egy ökör. Elegem volt már abból, hogy én voltam a szemetes vödör, amiben beledobhattál bármit, mondhatál rá bármit. Hozzám mindig jöhettek, és vigasztaltam bárkit, de én nem kaptam ezt vissza. Mikor rám szakadt az égbolt, mindenki csak basztatott, és rosszabb lett, mint volt. Már csak egy fekete folt, hisz már nagyon régen volt. Akadt olyan ember, aki barátként csak előre tolt. Egy lányhoz szólok most, akit még nem találtam meg, de ezen egy gyönyörű földön akad még rengeteg. Remélem egyszer rátalálok, és vele együtt a boldogságra. Soha ne bízd el magad, ez a történet tanulsága.